Nincs filozófiám. Semmi határozott képzetem az emberről. Vannak emberek. Ennek hol örülök, hol nem. Emberük válogatja. Többségük persze csak olyan Dasman Heideggerrel szólván, de hát ő rájuk is szükség van. Ők a bankigazgatók, meg az utcaseprők, a demokratikus többség. De lássuk be, drágáim, hogy ők merő szívességből vannak többen. Csak is azért, hogy mi lehessünk a választott kevesek. Részükről lesz felfogható aritmetikai előzékenységnek. Nincs filozófiám, ez tekinthető hiányosságnak. Végül is az államnak az anyámtól, később meg tőlem, fizetés formájában megvont pénzén, ingyenesen okulhattam, de mégiscsak tanulhattam filozófiát. Igaz, hogy olyan válogatott barmoktól, akik egy európai népiskolában pedellusi állásért sem folyamodhattak volna siker reményében? a fentiekben kicsit igazságtalan voltam, akadtak köztük kiválóak is. Igaz, őket kirúgták, kiüldözték az országból, vagy mint szegény egyiküket kinevezték pártitkár rá, hogy rövidesen belehajjon szégyenébe. Igazában fiktére és hégerre vagyok dühös. Két ilyen csiszolt elme, aki úgy billiárdozott a fogalmakkal, dupla fas, mandiner, úgy tudta korcsolyázni az emberi szellem befagyott taván. Micsoda ritbergerek, pádödők, Hogy nem voltak képesek előre látni, hogy ők a fasizmus előfutárai, vagy a bolsevizmuséi. Egy kutya. Russzóról nem beszélek. Vallomásait nem lehet kézbe venni. Ezt a látszólag könnyekkel telesírt, valójában takonytól tocsogó női zsebkendőt, zsebében pedig a kontraszociális szerződés, meg egy kis kígyó Robespierre. Rovására legyen írva, ő nemhogy előre látta, egyenest ezt akarta. Visszatérve az emberekre, vagyis én rám, nem is oly nagy baj, hogy nincs filozófiám. Annyi mindenem nincs. Zsebórám, trezorkulcsom, uzigéppisztolyom, hétvégi házam, horgászengedélyem, harzikanárim, logarlécem, gégetükröm. Az a fontos, hogy a sör legyen elég hideg, legyen az embernek tiszta inge, a bécsi szelet mellé legyen citrom, a felesége örüljön az új blúzának, a nap süssön, de módjával, járjon a szellő, néha egy futózápor permetezzen be minket, és a többi, és a többi, elintéződik majd magától. స్క gutన్